Hát illetve a nagyobb megyék közül pedig Kolozsnak az esete volt, ahol nem sikerült etnikai többségű választói körzetet kialakítani. Itt a képviselőházban az történt, hogy a legjobb eredményt elérő képviselő, illetve a 8. legjobb eredményt elérő képviselő jutott be. Tehát azt mondhatjuk, hogy valami kevés köze volt a teljesítménynek ahhoz, hogy ki szerzett mandátumot, és a szenátusnál pedig hát ott történt, hát mondhatjuk azt a legnagyobb probléma, vagy egy nagy vesztesége az erdélyi magyar politikának, hogy hát Eckstein Kovács Péter nem jutott mandátumhoz, annak ellenére, hogy Kolozsváron egy nagyon jó választási eredményt ért el. Tehát egyrészt nem is ő ért el a legjobb eredményt a megyében, hanem Szedilek Lenke, aki egy hát vidéki körzetben indult, ami Kolozsvárnál jobban mozgósítható volt, másrészt viszont Szedilek se jutott be, ő sem kapott végül mandátumot. De mindent összefoglalva tehát a kedvezően meghúzott választókerületek miatt, plusz amiatt, hogy sok etnikai többségű választókerület volt, az RMDSZ számára kedvező volt, nagyon kedvező volt ez a rendszer, és hogyha a változásokra, tehát itt többen említették, Kós András említette, hogy van esély arra, hogy meg fogják változtatni a választási törvényt, tehát az RMDSZ számára a vészforgatókönyv, vagy a katasztrófa forgatókönyv az lenne, hogy egyrészt bevezetnék a kétfordulós választási rendszer, tehát ott már világos, hogy csak az etnikai többségű körzetek tarthatók meg a töredékszavazatokból, az RMDSZ nem részesül, illetve hát a választási kerületek is átszabásra kerülhetnek, tehát itt, hogyha abba gondolunk bele, hogy sikerült Bihar megyében például két magyar többségű körzetet, Bihar megyében két magyar többségű körzetet létrehozni, vagy Szilágy megyében úgy sikerült magyar többségű körzetet létrehozni, hogy Szilágy-Somlyót a körzetnek a közepéből kivágták. Tehát gyakorlatilag ilyen dolgokat. Ugye ennek az árát viszont Székelyföldön fizette meg kisebb mértékben az RMDSZ, ahol viszont Hargita és Kovászna megyében is román többségű választókerületek jöttek létre, de összességében nagyon kedvező volt ez a dolog, de hát egy ilyen dolgot csak kormánypártként lehet véghez vinni. Úgyhogy az RMDSZ számára az, hogy így változik, tehát a választási rendszernek a változtatása az nagy veszélyt jelenthet adott esetben. Az új választás. Bocsáss meg, a kérdés második felére nem válaszolt. Érdekelne, hogy a szövetség politizálása nem befolyásolta-e, hogy több magyar vidékeken nem szerepelt olyan jól az RMDSZ? És miért? De hát befolyásolt, ez egy régi történet gyakorlatilag. Hát Székely István fogalmazta ezt meg több alkalommal, hogy gyakorlatilag az RMDSZ jelenleg vezető politikai elit, hát az Marosvásárhely, illetve más etnikailag vegyes területekről származik, és alapvetően egy hát etnikailag vegyes vidéken szocializálódott elit az, amelyik meghatározza az RMDSZ-nek a célkitűzését. Tehát itt gyakorlatilag, hogyha arra gondolunk, hogy mik voltak azok a nagy vívmányok, amik tényleg nagy vívmányok voltak, a kétnyelvű helységnévtábláktól elkezdve a magyar nyelvhasználatot érintő dolgokig, akkor ezek gyakorlatilag, vagy ezeknek egy nagyon jelentős része, vagy a magyar oktatásnak a promoválása, ezeknek a dolgoknak egy nagyon jelentős része Székelyföldön adottság volt már a 90-es évek elején, vagy pedig akár még 89 után, és igazából hát az autonómiát a 2004-es választási kampányban az RMDSZ felvállalta, és választási szlogenként a zászlójára tűzte, de hát azért konkrét lépések ebbe az irányba se történtek, és gyakorlatilag ez az, ami a Székelyföldön fokozatosan visszaütött és demobilizálta a magyar választókat, hogy nem sikerült egy olyan etnikai keretprogramot kialakítani, ami az interetnikus közeg, illetve a szórvány mellett a tömbben teljesen más körülmények között élő magyarok számára is valami fajta perspektívát nyújtana. Az őszi választások a nacionalisták számára is nagy változást hoztak, hiszen a Nagy Románia Párt először nem került be a kormányba. Kántor Zoltánt kérdezem, hogy véleménye szerint ez
a nacionalizmus átalakulását és térvesztését is jelentheti? Egy személyes dologgal kell kezdjem. Itt, ahogy ülök épp itt a Bernardi házba, eszembe jut, hogy 19 év, 2 hónap és néhány nappal ezelőtt épp itt voltunk, amikor a Magyar Ifjúsági Szervezetek Szövetségének a kongresszusának az előmunkálataiba vettünk részt, és épp itt ért minket a hír, hogy a Tudor negyedben kitették a táblákat, illetve aznap este láttuk a levonuló tömeget a Tudor negyedből Marosvásárhely központjában. És hát valahogy Max Weber mondja, hogy az ember objektív kell legyen kutatásaiban, de abban nem tud objektív lenni, hogy épp milyen témát kezd el kutatni, és valahol innen is jött az én érdeklődésem a nacionalizmus iránt. Akkor vált nyilvánvalóvá Románia minden lakosa számára, hogy a nacionalista pártok bizony jelen vannak. Természetes velejárója az átmenetnek, hogy nacionalista pártok alakulnak, és Nagy-Románia párt épp ennek az extrém, szélsőséges képviselője. Látjuk azt, hogy nagyon népszerű volt a Nagy-Románia párt 2000-es évek utáni, 2000-ben kapta a legtöbb szavazatot, mintegy 20%-ot, majd 4 évre rá 7%-kal kevesebbet, és 2008-ra fogyott 5% alá a támogatottságuk. Azt kell látnunk, hogy egyrészt természetesen nacionalista magyar ellenes párt, másrészt az utóbbi években a korrupció ellenességgel, a számonkérés, az erőskész politikájával szerzett szavazatokat többek közt az olyan úgynevezett modern városokban, mint Temesvár. És párhuzamosan látnunk kell azt a folyamatot, hogy egyrészt a romániai lakosság, romániai politika előtt megszokta, hogy az RMDSZ ott van Bukarestben, ott van kormánypárt, másrészt EU csatlakozással látszódott, hogy hát mégse történik semmi, mégse kapják meg a magyarok az autonómiát, megnyugodhattak azok a románok, akik azt gondolták, hogy az EU-val csatlakozással magyarok visszaszerzik Erdélyt, autonómiát kapnak. Ugyanakkor látjuk azt is, hogy a román pártok részben átvették a diskurzus, mondjuk Băsescu elnök főleg a keménykész politikáját átvette, tehát valahol téma nélkül maradt a Nagy-Románia párt, és látjuk azt is, hogy a kampányban alig került terítékre a nacionalista retorika, hasonlítva a korábbi kampányokhoz. Moldova kérdésében Băsescu elnök nagyon aktív volt, még egy témát elvett Corneliu Vadim Tudoréktól, és hát így alakult, hogy 2008-ban nem kaptak elég szavazatot, nacionalista szavazatok megosztottak valamelyest, a új generáció pártjára adták. Ha netán összeadjuk a szavazatokat, talán meg lett volna az 5%, ezt tudom, hogy módszertelen megengedhetetlen, de körülbelül 5%-ot kaptak volna. És egyrészt örülhetünk annak, hogy Románia parlamentjében nincs jelen a szélsőséges nézeteket képviselő Nagy-Románia párt, de két másik folyamatot kell látnunk. Egyrészt a Nagy-Románia párt politikusai átszivárogtak más pártokba, másrészt pedig remélem, hogy nem így lesz, de a nacionalista témát át kell vegye mást. Ez a társadalom, a politika logikája, és intézményesült nacionalizmussá alakulhat ki, és a nagy pártok sokkal visszafogottan, retorikailag visszafogottabban, de hogy ezt képviselik részben, vagy ezt fogják képviselni. Ezt képviselik részben, csak azért fogalmaztam ilyen óvatosan, mert hát vitatott kérdés, hogy vajon etnikai tisztogatás, vagy politikai tisztogatás folyik, miről is szól ez a vita, biztos a helyiek többet tudnak erről. Köszönöm. Köszönjük vendégeinknek, hogy jelen voltak, köszönöm Kántor Zoltánnak, Nagy Zsoltnak, Kós Andrásnak és Kis Tamásnak. És akik eljöttek a Bernardiázba, önöknek is köszönjük, hogy itt voltak, és a televízió nézőknek is. Legközelebbi adásunkban az Európa parlamenti választásokról fogunk beszélni, ennél részletesebben. Tartsanak velünk akkor is, viszontlátásra! Viszontlátásra!